Akkor nem jó lett inni. Nem Befőgök. Most bármennyi éve vagy? Ahogy így tesznek az emberek. Végig már nyugodtam. Igen? Szép vagyok. Nem. Hosszú. Ez az, hogy Kérdeztem, hogy nem mit csinálom. azt mondod, hogy igen, mert te vagy a legszebb. Na, Te vagy a legszebbik, igen. rossz embert kérdeztél akkor. Hát egy hazug embert. Nem, vagy őszintét. Ja, hazug embert. Csak nem kell nézni. Csipoltam. Pénzt találtam.
will open this box and find it empty. Oké. Itt ez igazából hogy habissá. A true box contains the gems. This box and the white box are both false. Ez mit csinál? Neki. Állítások basz meg mindig izé. Feketének és a fehérnek is az állapota ugyanaz. Vagy igaz, vagy hamis, de akkor mind a kettő ugyanaz. Ez azt mondja, hogy this box and the white box are both false. Ha ez igaz, akkor hazudnia kéne, akkor már mond önmagának, akkor nem lehet igaz. És a hazugság lehet. Akkor, ha ez hazudik, akkor a fehér igaz. True box contains the gas. Itt van. Ezt fejét kockáztatom. Tovább tudja vinni az áramot. Nézzük meg akkor.
Drafting if you draw a drawing. Room floor plan. You expand Thor Morgan's drafting room. Draft a red room. Letter be delivered to them, yeah. Meg 10 az 30. Pont 18 az 12. Hát az meg van kétszer. 2. 2 egyszer. Meg is van. Akkor van egy Silver King, ami unlock door with the silver key with many doors. Egy bizarre key is. If you unlock a door with a bizarre key in a green room hall present with the roof floor plans that same color. Okay. Viszik azt a gémet, és viszik.
Hát ugyan elkopogjuk. Igen, nem tudtam teljesen végig. Csinálok egy ilyet. Fix Sound Amplifier. Loppi 2 plusz metal detektor. Greater chance of picking high sensitivity logs. Az mit jelent? High sensitivity logs. Nem tudom. Jó kérdés. Gondolom azt jelenti, hogy jobban többször fog működni a lobby.
ennyivel, és akkor megint egy zöld szobát dobok. Ja, nincs, használtam még egyszer sem. Yard. Zolna. És ha megyek volna a garázskulcsot, nem tettem, akkor már nem tudtam letenni. Ezt az oldalt pont beépítettem. Köszi. Ez jó esett. Ide nem vezettem be, de most meg az áramot, az széles. És van mindjárt vége. Lépésekből nem lesz hiány. És talán max 10 plusz egy lépés a sószóró miatt.
Most a pizzával kapok 30 lépést. Plusz egyes úszóró miatt. Most így felmentem 104-re. Párszor körbejárhatom a telket. A lépésszámból biztos nem lesz gondod, mi? Az most ezután nem lesz. Más, ezzel nem lesz. Meg egyébként 15 kulcsom van. Már nincs egy szoba lehetőségem. Te kezdtél el nézni? Nem. Akkor most nézd valaki. Majd nézzünk, és nem én vagyok. Ez volt idegesség. Hát... Nagyon fekszem. Arra is szomorú, hogy Micsiki elzsövéteted. De most hallgatom azt, hogy jobban tetszik, meg így beszélgetni. Akartam felállni. Így van, nem lehet beszélgetni, akkor nézel engem. Nem, akkor nem. Értem. És akkor megcsinálom azt, amit akartam. Volume 2. Olvastuk már ezt? Drafting Strategy Content. A Strategy March Issue. Features my title by the editor. The craft of the draft. Shifting gears. No time like the future. Perplexing plans. Spreading your wings. Light spread rooms. Words from the editor. My type of room. Sorry, test we know that designing a building is a complex and multifaceted process. From the layout to the details, every decision we make can have a significant impact on the final result. Final result. Perhaps that's why we're always looking for ways to improve our craft and refine our ideas. In this edition of Drafting Strategy, we're excited to introduce a useful concept that can take your designs to the next level. Room subtypes. While we've previously explored the use of colored floor plans that categorize the basic kinds of rooms, in this issue we will be examining architectural symbols that can be used to further classify and differentiate the types of rooms in your house. These symbols provide the draftsman with a visual way to indicate the purpose and function of a room, whether it's a designated workspace, utility control room, or a conundrum. These subtype symbols can communicate the intended use of a room at a quick glance. By including these symbols on their floor plans, architects can make it easier for contractors and builders to understand their vision and bring it to life. But the benefits of floor plan categorization go beyond just clarity. By understanding and identifying subtypes, architects can craft strategies that surpass the surface level simplistic approaches commonly used by inexperienced drafters. The craft of the draft. There's a digest guide to drafting rooms. Drafting rooms are floor plans that affect the draft pool or the drafting process.
As such, they are spaces that are often designed for activities related to academic pursuits and research. Some of their common features include floor plan redrawing, draft pool manipulation, and reality adjustments. As students of the art of drafting, aspiring architects can greatly benefit from the knowledge and experience and learning opportunities that these rooms offer. In a class of its own, academia isn't only found in the mountains of Korarica. Classroom is a great example of the scholastic strategies that this room type has to offer. Not only does it provide synergy for other drafting rooms, but it's also a valuable source of information and knowledge. Did you know? The classrooms you will find will fall under one of 8 different grades, ranging from first grade to the culmination of your academic journey, grade 8. However, there are rumors of an additional annex classroom at Mount Holly Elementary used solely for exams and student testing. But finding it has been nearly impossible as it requires drafting more than 8 classrooms. Shifting gears. Far from the pristine white pages of academia, the mechanical world is a rugged industrial space marked by the symbol of the gear and stained with the grime of heavy machinery. These floor plans prioritize function over aesthetics, and the design of each mechanical room reflects this focus on efficiency. These rooms serve as the command centers for estate operations, housing the control systems that keep everything running smoothly. Itt van a utility closet, pump room és boiler room. A Craft Drive-ben például a library-t, a study-t és a classroom-ot egyébként. Boiler room is known as a power source because it provides steam power to various rooms in the house. Steam is conveyed room to room via ducts that run across the ceiling, and power can be transported across great distances as long as you continue to string together rooms that contain power ducts. So when you're in a room, look up. There might be a duct. Did you know drafting from a door that is steam powered will increase the likelihood of drawing rooms with ducts? No time like the future. Some rooms offer long-term benefits rather than immediate resources. These floor plans, known as tomorrow rooms, are considered an investment for the future, and they offer the forward-thinking architect a number of strategies that will pay dividends down the road. Strategic planning is critical to drafting success, and knowing when to forsake the current day's progress to set yourself up for a prosperous future is a critical decision that each architect will encounter. Time freeze. Nothing better amplifies setting yourself up for tomorrow at the expense of today than freezer. But drafters who may not want to totally abandon their current day's progress will be pleased to know there are a few clever ways to manipulate frozen assets. Entering furnace or sauna after drafting freezer will thaw any frozen gems or gold you are carrying, and you will once again be able to use them. Na ez még jó információ. However, if you still wish your accounts to carry over to the next day, you will have to refreeze your assets again by re-entering the freezer. Warning: if furnace is drafted within a few ranks of freezer, then the temperature will start rising and everything will melt, including your assets. Én ezt akartam valami egy idén összehozni, nem sikerült. If the temperature gets too high, refreezing will no longer be possible. Wow. Szóval igen, a furnace le kéne tenni a freezer mellé. És akkor... Ezt mondtam, hogy valószínűleg akkor segít majd. De ezt is sikerült még egyszer sem összehozni. De nem könyv. Csomó videóval. De ez az új film, most ezt is mondta, hogy így, ahogy úgy kéne. Any architect who loves a challenge inevitably ends up perplexing plans. Fejezet. Any architect who loves a challenge inevitably ends up drafting a few puzzle rooms in their house.
This floor plan is marked only with a single enigmatic jigsaw piece, lack accompanying text and explanations, as if to suggest that even understanding the room's function is part of the puzzle. Some puzzle rooms like parlor and billiard room become increasingly difficult as you solve them, evolving over time as you progress. Azt már felfeleztük is, meg ki is maxoltuk őket. Spreading your wings. The final type of room we will cover in this issue is spread room. These floor plans enable the architect to spread out items among many rooms. When items are spread, they are only placed in currently active rooms in the house. The number of items that are spread is determined by the number of rooms on your estate. Waiting until your house is bigger will provide larger spreads. Strategies that employ spread rooms are often centered around traveling and backtracking. Igen, most akkor menet felszedni a dolgokat, amiket legeneráltál. A locker room az kulcsokat szor szét, a patió pedig gemeket. Az csak én mondtam. Word from the editor. I wanted to use this segment to thank all our readers for the wonderful mail and feedback we've received after we sent out our very first issue of Drafting Strategy. It's incredibly rewarding to create something that is appreciated. It's even more rewarding to know that somewhere out there a young architect is reading our magazine and getting inspired to build something of his own that may one day in turn inspire others. When I was a child, I vividly remember the experience of reading the memoirs of the Kurtz Grand architect, Luza T. Ryland. To say it changed me is an understatement. It had a profound effect on the way I view the world and the species within it. We each left our own dreams as a child, faint sketches, blurry blueprints, illegible to all, especially ourselves and our purpose. Why, it is hidden in the footprints of our youth. Le is kell futtatni. Igen. Így. Bárhol találsz földgömböt, nem csak az obszervatóriban, mindegyiket lehet mozgatni. Igen, biztos, hogy van vele is. Nekem valahogy meg kéne találni. Beállítani őket jól, mert fa se tudja. Tehát az összes olyan szobát, ahol földgömb van, le kéne tenni egyszerre. Mész hónap. Valakinek dolgozni kell szombaton is. Scarlet Shopping Center-t csináltam. Sok piros szoba és a betonos szobák.
Hát több shopom is volt, 4 egész pontosan. Igazából a negyedik az akvárium volt. Az sokat számít. Hát igen. Még akkor is nem veszem semmit. Már le kell ereszteni, kíváncsi vagyok, mit csinálni vele. Hát igen, azt meg kell még csinálni. A földrész meg a fűzőt egyszer le kell tud tenni egymás mellé. Két egyszer lerakni azt a speckó gázát úgy, hogy az a hatalmas falatörő nem az van. Még akkor kéne, akkor még a vízszintet is elmegyünk több helyen is, mert még csónakázni is lehetne. Akkor megmondjuk most is, hogy lehetne teszteni a vizet, hogy ott is megnézni, hogy van-e valami. A poolban se engedted a vizet, hogy a két ládát így. A pool, igen, azt is lehet, szóval Csak ennyi. a vízlegeléssel, hát kb. 3-4 különböző dolgot lehetne még csinálni. Csak ennyi minden van, amit még nem csináltál meg, Katalin. És ott volt a Rufus szobában az utolsó jóslat az volt, hogy van egy fekete tükör, azt is, az a bottomban van, azt is meg kéne találni. Így van. Ja, és a harmadik csippent még csak nem is mondtuk. Az is Ja, van. az is kéne. Igen. Hol jött? Katókám. Hát haladnom kéne már. Minden van még itt a listádon, van a játék. Rengeteg videó az ember elkezdi azt hiszem, hogy mennyi mindent kéne még csinálni. Azt még meg sem értem, hogy még nem fejezted be a játékot sem, még a szobákat ott a mi a szarokkal, rúnákkal nem csináltad meg ott a... És puzzle room még van. Ott a Valeris puzzle is van, mondom én. Csak a baj van. A sztorit azt már kivittük. Nem, mert még a tűzhelyet, ugye a kandallót nem sikerült kinyitni. Hát azt még nem. De az ilyen sztori utáni dolog.